Mivel szeretnénk kihasználni, hogy az instrument track egyszerre több instrumentet is tud kezelni, ezért nyissuk meg az instrument track chain listjét, és az itt található két operátor presetet húzzuk be egymás alá. Ennek köszönhetően a MIDI klipből érkező üzenetek az instrument track mindkét szintetizátorába eljutnak, tehát egyszerre szólalnak meg. És most tegyük egy kicsit mozgalmasabbá ezt a padet a makrók használatával. Szólózzuk ki az egyes layert, majd az LFO rate, amount és a filter frekvencia paramétereket rendeljük hozzá az egyes makróhoz. Hallgassuk meg, hogy reagál. És még finomítsuk annyival, hogy a rate paramétert a többivel ellentétes irányba mozgatjuk. Ezt a makromapen a hozzárendelés invertálásával tudjuk megtenni.